Egy négyzet alapú téglatest térfogata 24 köbméter. Az alap oldal hosszúsága 2 méter. Mekkora a téglatest magassága? Tudjuk tehát, hogy a térfogat az 24 köbméter, az alap pedig ugye négyzet alakú, oldal hosszúsága 2 méter. Tehát ez itt 2 méter, ez is 2 méter, ez is 2 méter, és ez is 2 méter. Tehát négyzet alakú az alap, és 2 méter az oldal hosszúsága. A magasságra vagyunk kíváncsiak. Tudjuk, hogy a téglatest térfogatát úgy számoljuk ki, hogy az egy csúcsba futó éleket összeszorozzuk, ami ugye jelen esetben 2 darab 2 méter hosszú él, illetve egy darab ismeretlen hosszúságú él, ez lesz a magasság, jelöljük M-mel. Tehát a térfogat az 2 méter, szer 2 méter, szer M méter, jelöljük inkább X-el, ne zavarjon össze minket ez az M, tehát legyen X a magasság, tehát 2 méter szer 2 méter szer X méter. És tudjuk erről, hogy ez 24 köbméter, ezt ugyanis megadták nekünk a feladatban, tehát 2x2 az 4, szer X az 4X, 4X, méter szer méter szer méter, az pedig köbméter, tehát 4x köbméter egyenlő 24 köbméterrel. Mindkét oldalt eloszthatjuk 4 köbméterrel. Ekkor azt kapjuk, hogy x egyenlő 6-tal. Ugye 4x köbméter osztva 4 köbméterrel, akkor a 4 és a köbméter kiesik, tehát marad x, 24 osztva 4-jel az 6, köbméter per köbméter, akkor a köbméter kiesik, tehát x egyenlő 6 lesz, tehát a magasság az nem lesz más, tehát a magasság, a téglatest magassága 6 méter lesz.